Az aranysárkány titka. Magyar hangok. Pásti Judit. Fekete Réka. Rozenekker Jászmin. Csorba Fanni. Hetzinger Erik. Készítette Fekete Réka. Első rész, a kezdetek. Krisz, valamiért úgy érzem, valaki van a szigetem. Ezt meg honnan veszed, Hugicám, valami hatodik érzék? Ne hülyeskedj már! Komolyan úgy gondolom, és szerintem meg kéne néznünk. Kora van még, Lee, hagyj aludni. Nevem Linda. Uss, és hagyj aludni. Krisz, jó reggelt! Megyünk a partra, és megnézzük, mindennek igaza van-e. Oké. Na tessék, én megmondtam! Jól van. És most mit akarsz csinálni? Oda megyünk hozzájuk, és Krisz, te most maradj csöndben. Sziasztok, ti kik vagytok? Szia, én Riku vagyok, ő Lara. És ti kik vagytok? Mit kerestek itt? Én Judy vagyok, ő Krisz és Linda. Itt élünk. És ti mit csináltok itt? Én is itt élek, és demo ellen harcolok. Ahogy mostantól mindenki! Ne jegyetek meg! Engedjétek meg végigmondani! Démoniskus ereje elszabadult a világban. Csak egy valaki mentheti meg a világot Démoniskus hatalmas erejétől. És ez a ti csapatotok, a sorsotok, sőt a világ sorsa a ti kezetekben van. Bennetek bízik mindenki. Nem hagyhatjátok, hogy Démon elszabadítsa a hatalmát. Gondolom mindenki tisztában van az elemével és képességével. Ezeket használva kell eljutnotok és legyőznotok Démoniskus. Judy, ti vagytok a legidősebbek és legbölcsebbek. Bár sokan hasonlítotok egymásra, a döntésfelfogásotok mégis különböző. Éppen ezért a komoly döntések a tiétek. Mindenféle másból a közös véleményt választhatok. Még ma el kell indulnotok. Meg kell találnotok a gonoszt, számítunk rátok. Mi van? Nem értetted? Nekünk kell megölnünk Démoniscust, a gonoszt. Ahó. Ezt nem hiszem el! Nekünk kell legyőznünk a gonoszt? Hiszen ezt a két lányt még nem is ismerjük, és én még... Hé, pánikot abba hagyni. Hallottam róla. A sziget másik oldalán van, azt hiszem. Fél óra múlva itt találkozunk, és szépen elindulunk. És közben pedig megismerjük egymást. Judy, tudod én... Igen, te? Tetszel nekem. Jobban, mint gondolnám. Te is bejössz nekem. Oké, most, hogy elindultunk, kezdem a sztorizást. Lara Dragon vagyok. Én hajótörött vagyok, messziről jöttem ennyi. Akkor én jövök. A nevem Riku Watson, itt élek a szigeten. Itt nőttem fel, már kiskorom óta lakom itt, nem emlékszem miért. Furcsa lány, hogy ez biztos. Most mi jövünk Krisszel. Én Linda Langbaum vagyok. Krisz a bátyám. Krisz Langbaum. Eleinte csak a Langok voltunk, de aztán a szüleink kidobtak minket, és én felvettem anyám nevét, a Brownt, bátyám pedig a családunk gyakori Bece nevét, a Bungot. Miféle becenév az, hogy Boom? Nem tudjuk, sosem mondták el. Összevesztek és kidobtak minket. Te jössz, Judy. Oké. Judy Black vagyok. 5 éve élek Lindaékkal. Itt éltem korábban is, viszont a falumat elpusztították, de én megmenekültem. Ekkor találkoztam velük. Az az álmom, hogy énekesnő legyek. Higgyétek el, olyan szépen énekel, mint ahogy kinéz. Mi elpirult? Mi van? Ezt bóknak szántam. Krisz, nem egy sértésnek, de nem tudsz bókolni. Szerintem aranyos volt. Mi a feled? Fogalmam sincs, de... Krisz, merre vagy? Judy! Ő is eltűnt. Krisz, mi folyik itt? Nem tudom, te is hallottad? Emberek és... Fegyverekkel a kezükben. Akkor ezek démon szolgái. Ne. Mit tegyünk? Fogd meg a kezem. Ne engedj el. Gyerünk, futás!
Folytatjuk. Magyar hangok. Pást Judit, Fekete Réka, Rózanakker Jászmin, Csorba Fanni, Hettinger Erik. Rózana... Ne ijedjetek meg! Engedjétek végig mondani. Van a sajtos meg karamellás. Mindenféle másban a közös véleményt válasszátok. És az a ti csapatot. Jó, bocsánat.